kicsit belemennék annak a részletébe, amit sokan várnak tőlem, nevezetesen a koloratúr éneklésnek a szakmai titkaiba. Alsó fokon is el lehet kezdeni a fürgegégét képezni. Mi történik akkor, hogyha én egy hagyományos módon szeretnék a végletekig gyorsítani egy ilyen skálát, például kellemes lágiben. Gyorsítsuk. Ha azt akarom, hogy ugyanaz a hangerő szólaljon meg, akkor egy kicsit olyan lesz, mint hogyha göröngyös úton mennék. Nem tudom kontrollálni, nem tudom olyan gyorsan a rekeszizmomat minden egyes hang alá tenni, hogy azt a szekundnyi nyomást kibalanszírozza. Ezért egy ilyen kicsit ilyen kvázi hangmagasságot hallok. Amikor fagváltásra adtam a fejemet, akkor abban már előtte biztos voltam, hogy full hangerővel, teljes gázpedállal nem fogok tudni egy bizonyos gyorsaságnál följebb menni, de először ezt próbáltam ki, hogy mi történik, hogyha én leveszem a gázpedálról a lábamat, és egyszerűen csak a gyorsaságra törekszem. Vajon fog-e akusztikailag csorbát szenvedni a hallgató attól, hogy én egy kicsit lejjebb veszem a gázpedálról a lábamat? Még egyszer bemutatom a különbséget. Ez egy full hangerő. Rájöttem, hogy bizony fürgében tudok énekelni, hogyha egy kicsit leveszem a direkt hangadásról, egyszerűen a gége felszabadul abból a nyomásból, ami azt jelenti, hogy milyen gyorsan áramoltatom ki a levegőt. Itt most arra kitérnék, hogy minél gyorsabban áramoltatom ki a levegőt a légcsövemből, annál hangosabb lesz a hang. Tehát, hogyha visszaveszek az áramlásból, akkor rugalmasabban tud működni a hangszalag, és egy kicsit fürgébben tud. Igen, ám, de ez ahhoz a repertoárhoz, amit én szerettem volna, nem volt elegendő. És elkezdtem mindenféle híres énekesnőket hallgatni, és észrevettem, hogy aki nagyon fürgén koloratúrázik, tehát fürgén tud futóskálát csinálni, ez egy nagyon leegyszerűsített és lebutított gondolat, az közben valamit csinál a gégével. Nem mozdulatlan, nem úgy van, mint egy jégpályán siklana, hanem valami minimális gége mozgás választja el a hangokat. És azokban az években olyan 2008-9 táján volt időm ezzel foglalkozni, és én bizony úgy éreztem, hogy ha én lelassítom a felvételt, akkor minthogyha hallanék valamiféle hangzóváltást. Gyerekkoromban, mikor egy Bachot énekeltünk, akkor azt mondják, hogy hát ha-ha-ha, így énekeljetek el, hogy ha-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 ha. De nekem ez nem volt kielégítő dolog, és azt éreztem, hogy ez a H betű, ez túlságosan szétviszi a fókuszt. De mi van, hogyha más hangzóval próbálkozunk? És eljutottam a saját magam által gaga-gaga technikának nevezett dologhoz, amikor is én bizony kimondok hangzókat, de amikor egy sok-sok metrummal fölgyorsítom, ez nem fog hallatszani. Először megmutatom begyorsítva. Ilyen gyorsaságot nem tudtam elérni semmilyen hagyományos technikával. Hogyha megnézzük, hogy én mit csinálok, akkor azt mondom, hogy egy nagyon jófülű szemlélő megállapíthatja, hogy közép és mély lágéval azt mondom, hogy ga, és amikor fönn vagyok fejbe, akkor azt mondom, hogy ka. Mi a különbség a göbetű és a köbetű között? Ugye mind a kettő hátul képződik, a nyelvgyök találkozik fönt a látszájpadlal, és így elválasztja a hangokat. Azért nem mondhatok fönt göbetűt, mert a göbetű egy azonnali gége lerándulásra jár, és azt fejregiszterben egyszerűen szinte lehetetlen kimondani, ezért a k betű, ami csak fölfele irányul, fölfele levő mozgással tökéletesen helyettesíti. Saját magam is kipróbáltam, hogy a
bizonyos szavakban nem lehet megállapítani azt, hogy most G betűt mondok, vagy K betűt. Visszatérve erre a skálázásra, amikor elkezdtem ezt gyakorolni, akkor mindig ügyeltem arra, hogy minden skálát, minden magasságon lehetőleg megcsináljak lassan, középtempóba és gyorsítva, nem eltolva a saját határomat. És amikor eljutottam egy ilyen slágfertig gyorsaságra, akkor kiderült számomra, hogy hoppá, nem is találkozik a nyelvgyök a látszájpaddal, egyszerűen ezt az oszcilláló mozgást végzik, és ahogy közelítenek egymáshoz, az akusztikusan azt éri el, hogy elválasztódnak a hangok. Ez egy trükk, olyan, mint a homeopátia, amikor egy alap dolgot egyszerűen annyira felhígítok, hogy az már nem ugyanaz, de a hatás, amit elér, az ugyanaz. Itt elnézést kérek, akik nem hisznek a homeopátiában, nekem pozitív tapasztalatom volt benne, de nem gége rángatással érem el azt, hogy a hangok elválasztódjanak, de a gége emlékszik a begyakorolt elválasztó mozdulatra, és ezeket a mikromozgásokat megcsinálja. Itt lent a rekeszen én semmi külön mozdulatot nem csinálok, az túlságosan nagy és bumfordi lenne ilyen pici hangok esetében. Tehát amikor ezt ilyen futóskálát gyakorlok, akkor én már magam bevetem ezt a gagagag technikát, mindegyik regiszterben legyen az mély, közép és magas. Úgyhogy megyek is tovább. És ezt egészen tökéletesen, akár zárt száddal is tudom csinálni, hiszen egészen pici helyen történik az a rezonancia. Minél inkább fölmegyek, ugye itt most már B volt a teteje, minél inkább közeledem a egészen magas regiszterbe, annál inkább kicsi ez a mozdulat, és annál inkább már csak a lendület viszi. Az a szerencsés, hogyha egy középlátgéból induló skálánál, ahol ez még nagyon kontúros és definiált ez a kö vagy gö elválasztás, fönt egyszerűen csak egy ilyen magától menő gyöngyözés lesz, és amikor visszafordulok, akkor újra fölveszem a fonalat úgy középtájon. De majdnem. És itt is játszatok a hangerővel. Egészen megcsinálhatom, lehetett, mint egy fuvola, egészen hangszerszerűen. És egészen fortén. Például hosszabb, nem csak egy nónat, hanem egy másfél oktávos skálát csinálok, akkor csinálok magamnak ilyen fix pontokat, és 4-5 hangonként újra kimondom magamban azt, hogy kö vagy gö. Ezért van az, hogy akkor nem lustul el, hanem a szervezet újra felveszi ezt a pici mikromozgást például. Ugye például egy ilyen nónaskálá, egy ilyen, milyen, nem tudom, egy oktáv plusz egy kvártál. Hogyha ezt egybe akarnám befogni, akkor a teteje már biztos, hogy szétszalad. De hogyha azt mondom magamnak 4-5 hangonként, hogy te mondd ki, nem fogja kimondani, de mégis ez egy ilyen letűző jelzőpont, hogy egyszerűen ne futhasson szét az a sínpár, amin én elképzelem ezt.
újra magamban kimondom, hogy ez persze olyan, mint egy kis kalapáccsal rácsapnák a fejére, de igazából gyakorlással ki lehet simítani, hogy én megadom azt az impulzust, hogy kontrollálom mindegyik, negyedik, ötödik hangot, de ő mégis teljesen kiegyenlített lesz. És a Szerájbolt próbáljuk, és egy új fordítás készült, és hát rendszeresen I betűre jöttek ki olyan skálák, amikor felső D-ig megyünk, azt közös konszenzussal átalakítottuk. Valaki akarok a jó magas hangot hozni magamból. Menjek még egyet?